végzett pár évvel ezelőtt. Úgy hívják, hogy Body Burden, az újszülöttekben nézték, illetve a méhen belüli toxikus terhelését nézték a magzatoknak. 10 köldögzsinórból mérték a különböző toxinokat, sajnos csak 413-at. Nem tudtak többet beazonosítani, tehát rendkívül nehéz olyan információkat szerezni a kémiai anyagok gyártóitól, hogy ha bekerül a testbe, utána adott esetben a lebomlási folyamat révén mi az a kémiai formula, amit ki lehet mutatni, vagy amit keresni kell. Most ennek ellenére, hogy csak 413-at mértek, 287 kémiai anyagot tudtak regisztrálni. Érdekes módon csak egy toxikus nehézfémet, a higanyt mérték, pedig hát hosszú a lista, és kellett volna többet is. Talán azért mértek csak 10-ből, mert egy méréssorozat 10 000 amerikai dollárba került, rendkívül érzékeny műszerekkel. A probléma persze az, hogy ezt a mérést vagy az államnak kellene, vagy állami szerveknek kellene végeznie, vagy adott esetben kórházaknak hivatalosan, senki nem teszi. Mindez 2004-ben, 5 évvel ezelőtt történt, és újabb mérések jönnek majd, amit el fog végezni ez a szervezet. Ez egy hosszú lista, itt nehéz végigmenni, de körülbelül azt mondhatom, hogy Mercury, a higany, azt mindegyik, amikor mérték, akkor mindig megtalálták. Tipikusan a legtöbb higany, ami kikerül a környezetbe, vagy a környezetünkbe, azok szén-tüzelésű, elektromos energiát előállító művekből kerül ki, mivel a szénnek az egyik komoly szennyezeti összetevője a higany. A többi műanyag, hát itt arról lehetne beszélni, hogy kerül a természetbe, vagy a környezetünkben, többek között a szemét égető művekből, a különböző műanyaggyártó cégek vagy gyárakból. Fontos tudni arról, és erre még később visszatérünk, hogy például az új autóknak, vagy a műanyag szőnyegeknek egy gázként kerülnek ki belőle azok a toxikus anyagok, amik rendkívül károsak. Nem lehet például hagyni soha egy babát vagy egy gyereket rohangálni egy műanyag szőnyegen. Tehát érdemes akár gyerekszülés előtt lecserélni fapadlóra a házunkban a padlókat. Természetesen más, itt hosszú a lista, a különböző bútorokra és komputerek környékén használt anyagok is mind nagyon erős mérgek. Ami még a PCB-k még most is már be vannak tiltva, de ennek ellenére nem tudnak lebomlani, és még most is a környezetünkben vannak. Az érdekes az, hogy ahogy nő a toxikus anyagok, vagy kémiai anyagoknak a környezetbe való kijutása, úgy nőtt meg az elmúlt évek során, az elmúlt 20-30 év során a különböző olyan betegségeknek az előfordulása, amit korábban el sem tudtunk képzelni. Az autizmus az 10-szeresére megnőtt a 80-as évektől 996-ig, ez az adat szerint, most már még magasabb volt. Itt említeném meg, majd később beszélünk az autizmusról, akkor inkább azt halasszuk el későbbre. A születési rendellenességek megnőttek, asztma, leukémia 62%-osan megnőtt, például 973 és 999 között. Ezek mind amerikai adatok. Gyerekkori agyrák megnőtt, meddőpároknak a százaléka természetesen megnőtt, és
a sperma szám az évente 1%-osan csökken állandóan, már 934-től, tehát rendkívül korai időtől. Ami most már bebizonyított, hogy a méhen belüli toxikus terheltség az felnőttkori betegségeket idéz elő később. Ilyen például az Alzheimer, ami, hogyha kísérletet végeztek, hogyha terhes patkányoknak olmot adtak, alacsony mennyiségű olmot, akkor Alzheimeresek lettek, míg hogyha nem volt ez a olmos terhelés, akkor a patkányok nem kaptak Alzheimert. Tehát egy nagyon erős összefüggés van a toxikus terheltség és a későbbi Alzheimeres előfordulás között. Természetesen más betegségek is, mint szívbetegség, diabetes, rák és különböző idegrendszeri problémák is összefüggésbe hozhatóak a korai toxikus terheltséggel. Ami érdekes, hogy ez egy dél-amerikai study volt, hogy a toxikus terheltség lecsökkenti a fiúgyermekek születésének a számát a lánygyerekek születéséhez képest. Tehát ezt mindig is tudtuk, hogy a fiúk érzékenyebbek. Gondolom a férfiak mind egyetértenek velem, de ez már nagyon korán kezdődik. Amiről nagyon nehéz beszélni, azt úgy hívják angolul, hogy epigenetic inheritance. Arról van szó, hogy most már bebizonyították két olyan, az egyik egy gombairtószer, a másik egy peszticid, ami 3 generáción keresztül sérülté teszi az utódokat. Tehát nem csak a te lányod, hanem a lányodnak a lánya, és annak a lánya is sérült lesz azért, mert 2 szerrel kerültek érintkezésbe. Ha belegondolunk, hát még nem 7. iziglen, de 3. vagy 4. iziglen, ez egy hihetetlen nagy a kihatása ennek, hiszen itt csak 2 toxikus anyagot néztek, és ezzel van bebizonyítva, de valószínűleg sokkal több van kint a természetben. Igazán nehéz belegondolni, hogy mi lesz az emberiséggel, hogyha ez így megy tovább. Itt jegyezném meg, ez egy nagyon friss hír. Hányadika van ma? Február 14. Igen, és ez február 9-én jelent meg, hogy inuitoknál, tehát az eszkimóknál, Grönlandon azt vették észre, hogy a genetikai kód, a DNS sérült a szerves szennyezőanyagok révén, méghozzá úgy, hogy a magas POP az lecsökkentette a DNS-nek a methylation folyamatát, és az ismert, hogy ha ez a methylation-nel kapcsolatos probléma, az több generáción keresztül is átadódik. A probléma az, hogy ez megint csak rákot okoz. Ez most jelent meg a Environmental Health Perspective-be.